Önbizalom, önértékelés, önbecsülés. Amíg ez nincs meg, gyakorlatilag marad a halogatás. Nagyon-nagyon sok mindenben nem mertem beleállni, nekem sokkal hosszabb út volt az, ahova most eljutottam, és amikor már nagyon fájt, akkor álltam bele. Nem azt jelenti, hogy neki tökéletes az élete, hanem az, hogy jobban tudja kezelni az adott szituációkat, vagy nem lép bele a gödörbe, nem zomor, vagy hamar kijön abból. Ami bennem a változást meghozta, hogy nem mondtam senkinek, hogy mit csinálok, csak csináltam. Szeretettel köszöntünk mindenkit, ez itt a Belső Kincsek Podcast Arival és Judittal. Szép napot, én Ráski Judit vagyok. Sziasztok, én pedig Benis Ari. És ez itt a Belső Kincsek Podcast sorozat, ugye, mert már ez a 6. adásunk, és mi az, hogy belső kincsek? Hát egyrészt, amiről szoktunk ilyenkor beszélni, hogy a saját értékességedet fel tudd ismerni, ez a saját értékességednek a felismerésének az útján hogyan jársz, illetve az öngyógyító erődnek az aktiválásával kapcsolatosan adunk mindig itt muníciókat. A mai témánk a változás, illetve, hogy miért nem változtatunk. Sokkal inkább ez a kérdés, hogy miért halogatjuk a dolgokat, miért halogatjuk el a döntésünket, és miért nem állunk bele azokba a dolgokba, változásokba, változtatásokba, amiben tudjuk, hogy bele kellene állni, és nem tesszük. Mi lehet ezek mögött? Ezt fogjuk boncolgatni a mai podcast adásba, és ide behoznék egyből egy olyan témát, hogy az elvesztegetés energiája. Ugyanis amíg nem csinálod azt, amit tudod, hogy kellene, addig elvesztegeted az életidődet. És amíg csak vesztegeted az életidődet, és tudod, hogy csinálni kéne valamit, és változtatni, de nem csinálod, addig szenvedés állapotában vagy. Na, mit szólsz ehhez a felvetéshez? Így, hogy bevágtunk a közepébe. Nagyon-nagyon jó téma, és az jutott eszembe, hogy azok az emberek, akik jönnek hozzám oldásra, és szeretnének valamilyen formában segítséget kérni, általában már akkor érkeznek, amikor nagyon fáj. És gyakran elmondják, hogy már fél évvel ezelőtt a fejembe voltál, meg már egy évvel ezelőtt kaptam meg a telefonszámodat, de hát azóta halogatom a dolgot. És ha belegondolunk, hogy bárkinek bármikor eszébe jutott az, hogy segítséget kellene kérnie a problémájához, és most szólok a kedves hallgatókhoz, hogy egy kicsit figyeljenek a belső kincsükre, akkor ahhoz képest, ahogy az idő eltelt, mire segítséget kértek, az mennyi idő volt valójában? És lehet azt mondani, hogy mennyi időt vesztegettek el. És mennyi szenvedéssel járt ez? És mennyi szenvedéssel járt ez? Ugye nagyon egyszerű, amikor azt mondjuk, hogy hát el kéne menni fogorvoshoz, aztán húzom, halasztom, és ahelyett, hogy azonnal időpontot kérne az ember, ez egy ilyen nagyon-nagyon egyszerű példa, sokkal hamarabb túl lenne a dolgokon. De talán a fizikai fájdalmainkat sokkal gyorsabban oldjuk meg, mert gyorsabban megyünk segítséget kérni, de a lelki fájdalom az, ami nem kézzel fogható, de mégis marcangol belül. És az legyen lelki fájdalom, vagy valamilyen halogatás, vagy az életfeladatunkba való beleállás, vagy valaminek tehernek a letétele. De az nap mint nap ott motoszkál a lelkünkben, a fejünkben, zakatol, szorong, nem tudunk aludni tőle. Egy csomó olyan belső nehézséget okoz, amiben ha beleállnánk az első pillanatban, hamarabb megoldásra jutnánk. Ez jó, hogy mondod, mert tényleg olyan, mintha az ember ezt a lelki fájdalmat megtanulná cipelni. És bírja. És amíg nem annyira nagyon rossz, hogy muszáj legyen változtatni, addig ő cipeli ezt a lelki terhet. Igazad van, fizikai fájdalomnál sokkal hamarabb reagálunk, mert fáj a fogad, fáj a lábad, ott valamiért akarod egyből a megoldást. Miért nem akarjuk ezt a megoldást a lelki fájdalom esetén? Miért gondoljuk azt, hogy ezt tudjuk cipelni? Miért vállaljuk az ezzel járó szenvedést?
Ez nagyon jó kérdés. Egy nagyon jó mondat jutott most eszembe ebben a pillanatban. Mindenkinek van keresztje, amit cipel. Ez egy jó kis hitrendszer, amire én dacolva középső gyerekként azt szoktam mondani, hogy cipelje a keresztjét az, akinek 3 anyja van. Szóval, hogy én nem vagyok hajlandó a fájdalmakat cipelni. Nyilván nekem is ezt meg kellett tanulni, de hogy ezt ismerjük fel, hogy lehet ezt másképp is csinálni. Nem kell, hogy fájjon. És a szenvedés, gyönyörű a magyar szó, a szenvedés szóban egyetlen egy betűt kell megváltoztatni, szenvedés helyett szenvedéllyel élni. Ez jó. Így és van. én ezt nagyon szeretem. Jó. Úgyhogy lehet másként. Jó, nézzük meg a problémát. Jó? Hogy mi van mögött, miért nem változtatunk. Én azt látom, hogy nagyon általános probléma az önbizalom hiány. Így van. Önbizalom, önértékelés, önbecsülés. Ezek gyakorlatilag kvázi kicsit szinonimák is, de mégis, amíg ez nincs meg, nincs helyes önértékelésed, nincs meg a megfelelő önbecsülésed, és nem magas az önbizalmad, gyakorlatilag marad a halogatás és az elvesztegetés. És egyszerűen magadért nem csinálod meg, csak akkor, ha nagyon muszáj. Ugye erről már beszéltünk, a fájdalom energiája az, ami kimozdít a holdpontról. Pedig ha tudatosabbak lennénk, akkor a nagy fájdalom előtt egy apró jelre figyelnénk, és már a jelzésre változtatnánk valamit. De nem, hanem elmegyünk a végsőkig, amíg már muszáj lesz változtatni. De ennek mögöttes tartalomban nagyon gyakran az van, hogy nem merek belevágni, önbizalomhiány, mert nem tudom, hogy képes leszek egyáltalán végigcsinálni. Vagy mert nem hiszem el, hogy jobb lesz. Sőt, azt hiszem, hogy rosszabb lesz utána. Tehát lehet egy saját önértékelési dolog is, hogy nem biztos, hogy képes vagyok rá, nem tudom megállni a helyemet, sőt, nem jobb lesz, hanem rosszabb lesz a dolog. Persze, amiről mi mindig szoktunk beszélni, ugye ezek megint jönnek a tudatalattiba eltárolt jó kis hitrendszerek saját életből, családból, társadalomból, csoportból, kollektív tudattalamból, kinek mi az, ami be van ide ékelődve, és nem engedi a változást, de abszolút ez az egyik legfőbb dolog, hogy önbizalomhiányosak vagyunk, és csak a muszájjal cselekszünk, és nem a tudatos változtatással. Mit látsz te, akár saját életedbe, kliensek körébe, hogy van ez nálad? Igen, ugye, ahogy az előbb mondtam, hogy leginkább akkor jelentkeznek hozzám, amikor már eléggé fáj. És abszolút feljön az az érzés, hogy hát nem biztos, hogy jó lesz, nem merek belevágni, nincs rutinom benne, nincs tapasztalatom, félek az ismeretlentől, hogy fog ez megtörténni. És ahogy készültünk erre a beszélgetésre, így eszembe jutott a saját élettörténetem, hogy bizony én is eléggé rendesen önbizalomhiányos voltam, és nagyon-nagyon sok mindenben nem mertem beleállni. Nekem sokkal hosszabb út volt az, ahova most eljutottam. És amikor már eléggé fájt, amikor már nagyon fájt, akkor álltam bele. És megmondom őszintén, hogy első körben anyaként, nőként az fogalmazódott meg bennem, hogy a gyerekemért ezt meg kell tennem. És nem hagyhatom azt, hogy a gyerekemnek adott esetben idő előtt elmenjen az anyja, de hát meghalljon. Úgyhogy számomra ez a mozgatórugó volt, hogy nekem igenis talpra kell állnom, talpon kell lennem, mert én nem tehetem meg ezt a gyerekemmel. Ugye én leginkább nőkkel dolgozom, anyákkal dolgozom, és segítem át őket ezen a helyzeten, mert nagyon sokan önbizalomhiány, kétségbeesés, nem állnak bele az életük feladatába, benne vannak ezekben a nehéz helyzetekben, és bizony nem azt tanultuk meg gyerekkorunk óta, hogy magunkra vegyük a fókuszt, magunkra vegyük a figyelmet, hogy ügyesek vagyunk, hogy képesek vagyunk megcsinálni, sokkal könnyebb valami másért beleállni első körben. Nálam legalábbis ez így működött. Ahogy beleálltam abba, hogy a gyerekemért megtegyem, hogy jól legyek, rájöttem, hogy most már fogom tudni magamért is megtenni,
És ahogy elindultam ezen, nyilván a rutin alapján és a megértés, megérzés alapján már sokkal könnyebben ment. De bizony el kellett mennem a falig. Addig, amíg még nem voltam ebben tudatos. Tehát a tudatosság elengedhetetlen ehhez, de míg az ember nem éli tudatosan az életét, addig elmegy a falig, a legnagyobb fájdalomig. Utána már könnyebben működik, könnyebben felismeri önmagát, és ugye, ahogy dolgozunk ezzel a módszerrel, a gyógyítószívvel, én is arra igyekszem motiválni a hozzám fordulókat, hogy figyeljenek az érzéseikre, felismerés útján pedig induljanak el azon, hogy építik az önbizalmukat. Úgyhogy kérdésedre válaszolva, én így indultam el ezen a folyamaton. De a tapasztalat az az, hogy igazából eléggé kell fájnia annak, hogy valaki elinduljon a változás útján, mert ott van a félelem, ott van a mi lesz, ha, és ott van a kétségbeesés, az ismeretlentől való félelem. Igen, ezt kerestem, az ismeretlentől való félelem, az hatalmas az emberek életében. Igen, de erre szoktam mondani, hogy addig kell a fájdalom, amíg nincs a tudatosság. Mert ha tudatos vagy, akkor már nem várod meg azt a nagy fájdalmat, látod, hogy valami nem működik az életedben, az első jeleket persze megfigyeled, és azt mondod, jó, akkor változtassunk. Hogyan legyen jobb? Hogyan lehet jobb a dolog? Hogy látod te a segítői szakmában? Hogy van ez a segítőkkel, hogy nehezen állnak bele a változásba, nehezen állnak bele abba, hogy változtassanak az életükön, hogy merjenek beleállni a segítő szakmába? Mik lehetnek a legnagyobb elakadásaik? Mik a te megtapasztalásod ezzel kapcsolatban? Oké, köszönöm a kérdést. Abszolút az önbizalom hiány. Nem hiszik el magukról, hogy ők erre képesek. Tehát érzik a hívást. Tudják, hogy gyerekkoruk óta ők olyat játszottak mindig, hogy ők segítettek másnak, bármilyen területen, emberekkel voltak kapcsolatban, érzik azt, hogy nagyon jó beszélgetőtársak, nagyon jól tudnak hallgatni, nagyon jól tudnak másokra figyelni, tehát érzik magukba a késztetést, hogy nekik valamilyen segítői szakmát kellene csinálniuk, mert szeretnek emberekkel foglalkozni, de nem hiszik el magukról, hogy erre ők tényleg képesek. Egyszerűen annyi gát van, és amit látok mögötte, hogy a magabiztosság hiányzik. A hitelesség. Ők azt szokták mondani, hogy de hát Judit, nekem még annyi problémám van a saját életemben, önmagammal. Hogyan segíthetnék én másnak? Na és azt hiszem, ez egy nagyon komoly tévedése itt ebbe a segítőhivatásba, szakmába, hogy azt hiszik az emberek, hogy tökéletessé kell ahhoz válnod, hogy majd valakinek is segíteni tudjál. Nem. Nincs olyan, hogy tökéletes ember. Ezt most szeretném. Nem vagyunk itt a 21. századi modern buddhák, ülünk lótuszülésbe, mudra kéztartással, és tökéletesek vagyunk, és majd akkor jöjjenek hozzánk az emberek. Ez nem így van. Az úgy van, hogy te már most is, ha ilyen vagy, hogy benned van a késztetés hívás, már most is valamivel sokkal többet tudsz, mint vagy a többi ember, és abban, mivel te már most többet tudsz, már most tudsz neki segíteni. De van egy ilyen tökéletességre törekvő nézőpont, hogy csak akkor lehet majd, ha már nekem semmi bajom nincs az életben. De ez azért is téves felfogás, mert az életet éljük. Telnek a mindennapok, és amikor tegnap még rendben voltam teljesen, ma történhet valami olyan családdal, gyerekkel, munkával, munkahelyel, magammal, férjel, feleséggel, bármivel, ami kibillent abból az egyensúlyi állapotból, és már megint nem vagyok tökéletes. Akkor most mondjam le az összes kliensemet? Nem, ez nem így működik, és akkor majd, ha valamikor megoldom azt a dolgot, majd akkor folytatom. Nem, ez nagy tévedés. Nem ez különbözteti meg a között, hogy az embereket, hanem azt különbözteti meg, hogy mennyi időt töltesz a rossz állapotba. Egy tudatos, önmagával dolgozó, foglalkozó segítő hamar kihozza magát a gödörből. Vagy bele se zuhan a gödörbe, csak eljut a szakadék széléig, és látja, hogy itt egy szakadék van. Na, ebben nem lépek bele, vagy nem ugrok bele. Nem azt jelenti, hogy neki tökéletes az élete, hanem az, hogy jobban tudja kezelni az adott szituációkat. Vagy nem lép bele a gödörbe, nem zomba, vagy hamar kijön abból. De mindenképpen sokkal hamarabb rendbe hozza magát.
De ez egy nagy tévedés, és nagyon sokan ezért nem kezdik el, mert azt mondják, hogy ő még sehol nem tart ehhez képest, ezért inkább el se kezdem. És eltelik 10-20-30-40-50 év, majd az egész élet, és ugye a felvetésünk úgy szólt, hogy mit vesztegetsz el, és elvesztegeti akár az egész életét, anélkül, hogy megpróbálná. Anélkül, hogy beleállna abba, ami az ő hivatása, küldetése, amire a képességeit kapta, ami gyerekkorától kezdve ő érzi, hogy ezt kellene csinálni. Eszembe jutott még egy nagyon jó gondolat, hogy olvastam egyszer egy tanulmányt, egy kutatást, az volt az alapja, hogy nagyon komoly a téma, de gyakorlatilag a halálos ágyukon kérdeztek meg embereket, hogy mi az, amit megbántak az életükbe. És az lett a kutatásnak az összegzése, hogy soha nem azt bánták meg az emberek a halálos ágyukon, amit megpróbáltak és nem sikerült, hanem amit meg se próbáltak. És azt hiszem, ez az igazi életidő elvesztegetés, amikor meg se próbálom azt, aki én vagyok. Vagyis aki lehetnék. Ha kioldanék egy-két blokkot magamból, és tudnám csinálni azt a feladatomat, amiért gyakorlatilag lehet, hogy ezért született le valaki ide a földre. És marad ehelyett az alacsony önértékelés, az önbizalomhiány, az önbecsülés letörés, pedig lehet, hogy csak neki kéne állni és kidolgozni ezeket a dolgokat, mert valószínűleg ezek is gyerekkorból jönnek. Vagy generációból, vagy kollektíven elhittük, vagy az egész társadalom nem támogatja azt a dolgot valamiért, de neked azt akkor is meg lehet oldani. Mi is valójában az önbizalom? Jó, beszéljünk már még egy kicsit erről. Mert az önbizalom az nem egy veled született tulajdonság, hanem egy építhető belső állapot. És azt hiszem, ez egy elég jelentős gondolat, hogy ez nem úgy van, hogy nekem nincs önbizalmam, sose volt, így is marad, hanem ezt, ha ebbe beleállsz, akkor ez egy építhető. Ennek a gátló, romboló hitrendszerei kidolgozhatóak magadból. És ugye tegyük fel az első kérdést, akkor tegyük fel a kérdést a hallgatóknak, jó, hogy te kinek a hangját hallod a fejedbe, amikor kételkedsz önmagadban? Mit szólsz ehhez? Nagyon jó kérdés. Jó kérdés? Abszolút, hogyne. És erre nagyon sok élettörténetet tudnék hozni, mert hogy általában, amikor dolgozom együtt a kliensekkel, akkor rendszerint elmondják, hogy hát az apám, hogy hát az anyám, hogy hát az iskolában. És a mai napig 40-50 éves embereknek az önbizalom hiányukhoz tartozik egy, 5-10-12 évesen elhangzott negatív mondat, hogy nem vagy elég ügyes, nem vagy elég jó, miért nem csinálod jobban, miért nem lett 5-ös, amit csináltál volna, a dolgozatod ez az amaz, vagy te ehhez kicsi vagy, ezt nem tudhatod, rengeteg ilyen gátlóhitrendszer dolgozik az emberek fejében, érzéseiben, energetikai terében, és egyszerűen minél többször hallják ezt gyerekkorban az emberek, annál inkább beléjük ivódik, és ezt el is hiszik. Mert egyszerűen ugye úgy növünk fel, hogy az első énképünk az a szüleinktől, nevelőinktől eredeztethető, hát honnan tapasztalhatnánk meg, ha nem tőlük. De ha ezeket a jelzéseket kapjuk, akkor ez nem fog működni. Fordított esetben is hoznék egy másik nézőpontot, amikor soha nem kapott elismerést a gyerkőc. Soha nem kapta meg azt, hogy te ügyes vagy, hogy te jól csinálod, akkor felnőttként hogy merne beleállni bármibe is, amire ő azt érzi, hogy nyúljak hozzá, hát én ehhez nem vagyok ügyes. Arról nem beszélve, hogy párkapcsolatban ez nagyon-nagyon sok esetben visszásságot üt, mert felnőttként már ugye a párkapcsolatban a párunktól várjuk azt az elismerést és azt az önbizalomépítést, amit gyerekkorunkban nem kaptuk meg. Itt talán nagyon sokan magukra ismerhetnek, hogyha vannak nézetkülönbségek, elismerés hiánya, illetve az önbizalmuk hiánya, ha megjelenik felnőttként párkapcsolatban, hivatásban, munkájukban, mind-mind oda vezethető vissza.
ez az önbizalom hiány. Igen, ez jó, hogy mondod, hogy nem van az az fajta, amikor még rombolják az önbizalmat, önbecsülést, de az is romboló tud lenni, ha nem építik. Tehát ha nem kapsz dicséretet. Nem kell, hogy mindenképpen rosszat mondjanak rólad, de ha nem eléggé dicsérnek, és nem kapod meg ezt a magabiztosságot, akkor az ugyanúgy romboló. És nyilván, hogyha az embernek van önbizalomhiánya, én azt szoktam mondani, hogy ugyanígy, ahogy említetted, hogy az önbizalom építhető, hát akkor tudjuk építeni, ha abba a cselekedet szerint beleállunk. Mert akkor érezzük azt, hogy sikeresek vagyunk. És nem feltétlenül kell itt most nagy dolgokat gondolni a sikerességben, csak gondoljunk egyszerűen, amikor egy napot úgy eltöltünk, hogy ott megtettük azokat a dolgokat, amiket el akartunk végezni. Megjelenik az a jó érzés, hogy ma jól csináltam, ma megvolt minden. Ma megtettem azt, amit szerettem volna. És ezeken túlmenve jó érzést tölt el. Vagy kihívással kapcsolatos dolgok, amik kicsit nehéznek tűnnek, hogy nehéz megtenni valamilyen feladatot, de megteszi az ember, az építi az önbizalmát, és tudja azt mondani, hogy na, ezt most tényleg megcsináltam, ez jó érzéssel tölt el. De olyan nincs, hogy valakinek önbizalmat adjunk egy tálcsokival. Szóval, hogy ez nem működik, ez nem erről szól. Az önbizalom az a félelmeinken való túlnövés, most ezt így szép magyarosan elmondtam, tehát túl kell nőni a félelmeinken, és bizony cselekedetbe beleállni. És akkor itt jön még be számomra az a gondolatsor, hogy sokan félnek a kudarctól. Mert hogy az önbizalomépítés a cselekedeteink által, a sikerélményeink által növelhető. De ha félünk a kudarctól, akkor attól félünk, hogy kudarcot vallunk, nem merünk beleállni. Kicsit ördögi körnek tűnik, de egyszerűen muszáj beleállni ezekbe a dolgokba. És úgy építhető az önbizalom. Így van, de ugye erre szoktuk mondani, hogy oldás után. Mert amíg ez a negatív érzelmi tartalom ott van a tudatalattidba, ott van a szíved terébe, addig nem fogod tudni csinálni, tehát el lehet járni mindenféle tanfolyamra, hogy tudatosan építsd az önbizalmat, nem fog menni, mert egy negatív parancs szépen lerombolja mindig. Felépíted napközben, estére lerombolódik az önbizalom. Jutott még eszembe nekem is pár ilyen, amit szoktam hallani, és ugye én főleg, amit mondtam, hogy én azzal foglalkozok, hogy segítek konzulenseknek, hogy beleálljanak a feladatukba, illetve, hogy ott azt tudják folyamatosan csinálni, és méltó módon meg tudjanak élni belőle. És ez alapvető, ez a nem vagyok elég jó. Tehát nem vagyok elég okos, nem vagyok elég ügyes, nem vagyok elég olvasott, nem vagyok elég művelt, én gyerekkoromban nehezen tanultam, nem tudom megtanulni a tananyagot, nem tudok olvasni, számolni, úristen, ebben annyi variáció van, hogy mindenkinek, ha csak visszagondolsz, hogy gyerekkorodban is itt nagyon sok sérülés az iskolából ered. A különböző matekóra, magyaróra, oroszóra, németóra, tesi óra, tehát megvan minden, énekóra, megvan mindenkinek a sérülése, hogy miért nem tudja az önbizalmát építeni, mert a magabiztossága valahol ott csorbát szenvedett, és tényleg ezt nagyon sokszor látom, ezeket a különböző órák, amikor előjönnek, és általában általános iskolába, ahol megszégyenítettek, a tanár felszólított, és a többiek kinevettek, tehát amikor jönnek azok, akár énekórán, hallatni kellett volna a hangodat, de nem mertél megszólalni, hogy tudnál most kiállni adott esetben egy csoport elé, ugye tanítani, vagy előadást tartani, vagy esetleg több embernek meditációt tartani, tehát érdemes ezeket visszanézni, hogy azért, mert te most nem tudsz megnyilvánulni, nem tudsz kiállni, nem tudsz egy adást vagy előadást megtartani, hogy hol blokkolódott le az a dolog, szinte mindenkinek van gyerekkori sérülés az iskolával kapcsolatosan. Tehát nekem is volt, nekem az énekórával kapcsolatosan volt ilyen, hogy nem akartam én ott énekelni a nem tudom én milyen népdalt, és akkor egyest kaptam, másodszor megint felszólítottak, megint egyest kaptam, harmadszor felszólítottak, ott már nagyon dacos voltam, mert már meg se szólaltam, és gyakorlatilag így nézett ki a dolog, hogy a kitűnő tanuló énekből bukni fog, mert nem hajlandó hallatni a hangját. Így szólt
egy hitrendszeri blokkom, és nekem is ezt ki kellett dolgozni magamból ahhoz, hogy most előadást tudjak tartani, hogy most podcast adást tudjunk csinálni, mert addig nem tudtam megszólalni, mert az nekem traumatizált volt, úgy szólt, hogyha én hallatom a hangomat, az nem tetszik, mert nem jó mondjuk az énekhangom, de akkor utána meg bedurciztam, akkor meg nem szólalok meg. Na, hát köszi szépen, ilyen szépen lehet akadályozni a saját életedet. De érdemes ezeket megnézni, hogy mi van mögötte, mi az az érzelmi tartalom, mi az a múltbéli esemény, és ugye a gyógyító szívmeditációval ezt nagyon szépen hatástalanítani és semlegesíteni tudjuk. Úgyhogy ez a nem vagyok elég jó, ez szinte mindenkinél működik valamilyen módon. Az úgysem fog sikerülni kategória, az előre leírom magamat. Hát el se kezdem. Hát úgyse fog sikerülni. Lehet, hogy ilyen események történtek valakivel gyerekkorában, hogy megpróbálta, nem sikerült, és akkor ezután lecseszték. Megpróbálta, nem sikerült, és nem azt mondták, hogy nem baj, csináld megint, hanem mondjuk még ráadásul büntetést is kapott utána. Tehát neki egy ilyen dolog, hogy úgysem fog sikerülni, hát akkor inkább el se kezdem. Nagyon szépen le tudja blokkolni egy egész életet, hogy mondjuk az ember ne álljon bele a hivatásába. Ne csinálja. Minek? Úgyse fog sikerülni. Gyakori még az a kategória, hogy mások jobbak nálam. Hány esetben van ilyen? Igen. Igen, az összehasonlítgatás jelenik ilyenkor meg, ami megbénít, mert az egy kisebb rendűségi érzéssel társul. És ezáltal megint nem kezdik el csinálni a dolgot. Abszolút, és ezzel kapcsolatosan ebben a pillanatban jutott eszembe, hogy a héten dolgoztam egy kisfiúval, 7 éves kisfiú, és nagyon élénken idehozta pontosan ezt a problémát, hogy az iskolában folyamatosan megy a versenyhelyzet, és hogy a másik kisfiú sokkal jobb nála, pedig ő egy kitűnő tanuló, okos, értelmes, nagyon jó szívű kisrác, és egyszerűen kevesebbnek érzi magát a többiekhez képest. És még egy nagyon érdekes dolgot hozott fel, tesióra kidobósoznak. És ő utálja a kidobósozást. És ugye mi történik ilyenkor a szülőben, most ez egy érdekes nézőpontváltás, hogy a szülő azt mondja, hogy neki problémái vannak, nincs önbizalma a gyereknek. De felnőttként most tényleg bennem is tudatosodott, hogy milyen játék a kidobósozás. Hát egyrészt nagyon durván fizikai bántalmazás, mert erővel megdobják a másik gyereket, ugye én vagyok a vesztes benne. Hát akkor hogy legyen nekem ebben önbizalmam? Tehát olyan érzelmi nehézségek vannak már gyerekkorban, amit hozok felnőttként is, hogy folyamatosan nem arról szól, hogy önmagadhoz képest mit változtál, hanem mert a Jóska Pistike sokkal ügyesebb nálad, te miért nem vagy olyan? Azért, mert nekem zöld a szemem, a másiknak meg kék és pont. Igen. És én saját magamhoz képest tudok-e változni? De hát gyerekkorba beleivódik az emberben már ez a helyzet, szituáció. Kidobnak a csapatból folyamatosan. Elképesztő. Holott egy ügyes, okos kisfiú, és a testnevelésben és a kidobósban nem ügyes, és ott mindig kidobják a csapatból. Igen. Tökéletes önbizalom romboló dolog az ő számára. Egy másik gyerek számára pedig a siker. Így van. Mert ő ügyes ebbe a játékba, imádja, számára ez a siker, ő marad utoljára mindig a játékba. Nagyon jó ezt látni, hogy ugye ezt szoktuk mondani, hogy nem az a lényeg, ami történik, hanem ahogy viszonyulsz hozzá. Mert ugyanahoz a dologhoz egyik ember így viszonyul, a másik úgy. Az egyik ember egy életre szóló kudarcot gyűjt össze benne, a másik meg a sikert gyűjti össze. Ugyanabból a kedd reggeli kidobós játékból, testnevelés órán, mint a 6. osztályba, nem? Igen, tehát, hogy ez nagyon zseniális valójában. Jó, mondok még, hogy mi jutott eszembe, mi szokott még így megjelenni így a coachok, trénerek, segítőknél, az, hogy nem vagyok rá képes. Tehát gyakorlatilag a saját erejét alábecsüli. Ez egy nagyon érdekes dolog, hogy a képességeit és az erejét is alábecsüli. És a másik pedig, hogy nem hibázhatok. Mert ha hibázok, akkor valami nagy bajt csinálok, és ártok vele a másiknak, akkor inkább el se kezdem. Illetve, ha hibázok, az kudarc, és én is kudarc vagyok.
ez elég erős önképrombolás, ha eleve úgy indulok valaminek neki, hogy én egy kudarc vagyok, és nem a siker vagyok. És akkor inkább el se kezdjük. Másoknak szerencséje van, nekem úgyse sikerül semmi, meg ha ehhez mondjuk hozzájön egy olyan nem csak saját életbeli tapasztalat, hanem ezt szoktam hallani, hogy mondják kliensek, hogy ja, hát az egész családom azt gondolja, hogy mi szerencsétlenek vagyunk. És akkor azt mondja, hát anyám, nagyanyám is mindig azt mondja, hogy jaj, hát mi családunk el van átkozva, a mi családunk egy szerencsétlen család. Hát akkor az a szülött. Hogyan érezhetni azt, hogy ő viszont szerencsés, rajta kívül mindenki szerencsétlen a családban, de ő szerencsés. Ilyen nincs. Akkor beleívódik az energetikai terébe, hogy mi szerencsétlenek vagyunk. Vagy nálunk a nők nem csinálhatják azt, amit szeretnének, mert nekik a háztartás van, meg a gyerek van, meg az otthoni munka van, meg csak a szolgálat van, hát hogy teljesedhetnek ki mondjuk egy nő? És itt már kicsit kitértem generációs hitrendszerekre is, de ilyen is nagyon sok van, amikor ilyet hozunk magunkból, és ugyanúgy akadályozza a változást, a változtatást, mert ugye az egész témánk ez, hogy miért nem állunk bele a változásba, a változtatásba? Mert nincs meg hozzá a belső erőnk. Na de most már látjuk, hogy ezeket a belső erőket hány helyen meg lehet egy kicsit így nem is csappantani, csipegetni, és akkor csodálkozunk, hogy nincs meg a belső erőm ehhez, hogy megcsináljam ezt a változást. Ha megmutatom magam, akkor kritizálni fognak. Ó, hát az, amit gondolnak rólam mások. Hát hogyne. Belém kötnek, megtámadnak, megbüntetnek. Így van. Ha megmutatom magam. Ha ítélkeznek felettem. Ó, ezt hányszor lehet kapni? Mit fognak gondolni mások rólam? Abszolút. Hát én is megéltem annak idején, én emlékszem, és ezt említettem is neked, amikor beleálltam, és elmentem először kineziológiai tanfolyamra egy hétvégére, és szárnyaltam utána, és akkor még egy munkahelyen dolgoztam, és meséltem róla, hogy hát ez mennyire jó volt, mennyire fantasztikus, és kinevettek. És aztán csak azt vettem észre, hogy jó, akkor én erről nem beszélek senkinek. Aztán későbbiekben még egy barátnőm is mondta, hogy hát ő nem hisz semmiben, ő ebben nem hisz, és eljutottam odáig, hogy én nem is mondtam már senkinek, hogy én ezt csinálom. És ami bennem megtörtént, vagy bennem a változást meghozta, hogy nem mondtam senkinek, hogy mit csinálok, csak csináltam. És aztán, ahogy jöttek az eredmények, ugye úgy jött a változás az életemben, és én bizony szoktam mondani másoknak is, hogy ha ráállsz az utadra, és elkezdünk együtt dolgozni, nem feltétlenül kell megosztanod olyanokkal, akik lehúznak, akik még a negatív hitrendszereik által a saját félelmeiket élik. Te csak csináld, és menj a saját utadon. És úgy lesz eredményed, és látni fogod, hogy ez mennyire más. Mennyire máshogy fogsz élni a változás után. És igen, az, hogy a változás elinduljon az életünkbe, nem is mindig tudatos, de az emberek félnek attól, hogy mi fog történni, ha megváltozom, ha másként fogok működni, ha másként csinálom a dolgomat. Kidob a rendszer? A barátaim nem fognak szeretni. Mit gondolnak rólam? A családtagjaim, ha én belemerek állni a hivatásomba, akkor mi fog történni? És én emlékszem egy sarkallatos ilyen pontra, amikor egy nagyon kedves ismerősöm azt mondta, hogy volt egy üzlete, és szerintem nagyon szépen virágzott, abból lehetett volna fejlődni. Elhangzott egy mondat tőle, hogy ha többet keresnék, mint a férjem, akkor már mi nem élnénk együtt. És ezért ő neki ez a vállalkozása tönkrement. Nagyon szép önszabotázs akció beindult. Aha. Ez nagyon jó, amit hozol ezt a témát, mert gyakran azért nem merünk lépni, és ez már az önbizalomhiánynak egy mélyebb oka, mert nem a kudarctól félünk, mert eddig erről beszéltünk, igen, hanem a sikertől. És ez döbbenetes, mert amikor én ezt először meghallottam, hogy valójában igazából nem a kudarctól félünk legtöbbet, hanem a sikertől, akkor elképettem, hogy mi van ezt a hülyességet? Hát miért félnék a sikertől? És akkor rájöttem, amit te mondtál, igenis, mert akkor jönnek a kritikák, akkor jönnek, hogy már máshova fogok tartozni, mást fogok csinálni, lehet, hogy nem értenek egyet velem, akár a szoros, családi, baráti, kollegális köröm,
És akkor hirtelen egyedül találom magam. És eddig oda tartoztam valahova, úgy, ahogy azzal a régi énemmel, de az új énem hova tartozik? Akkor ahhoz még meg kell találnom majd egy új csapatot, egy új közeleget, hozzáteszem, családot nem találhatsz újat magadnak. Így van. És itt van az, amit mondasz, hogy akkor, amikor megváltozok és sikeres leszek, és mondja a kliensed, hogy na de hát akkor a férjétől ő el fog válni, mert ha ő sikeresebb lesz, úgy szól, akkor nem lettek sikeresebb, mint a másik. Mert egyébként az én rovásomra, a család rovására megy, vagy a párkapcsolat rovására megy, akkor azt mondja, jó, akkor inkább megint limitálom magamat. Tehát, hogy ez milyen döbbenetes dolog, hogy a sikertől jobban félünk, mint a kudarctól. Mert akkor megváltozik minden. Jó, köszönöm, ez jó gondolat volt. És akkor ide jön a halogatás, akkor inkább tudod mit? Akkor inkább halogassuk el most ezt a feladatot. Mert még a végén sikeres leszek. Hát akkor inkább ne álljunk bele. És annak a mélyebb formája az elvesztegetés. És elvesztegetem az időt annak árán, hogy sikeres lehessek. És nekem egy picit visszajön az előző podcastünknek a témája, mert a sikerhez azért jár, akárki akármit mond, egy anyagi bőség is. És ha már arról beszélünk, hogy ugye konzulenseket képzel, nyilván ahhoz jár egy anyagi jólét is. Legalábbis mi így gondolkodunk, hogy egy méltó bevételhez jusson valaki. Én is abban dolgozom, azokkal, akikkel együtt dolgozom, az értékességük felismerésének útján, hogy igenis az anyagi jólétüket tudják megteremteni, és itt mind a kettő arról szól, hogy valahogyan sikeres leszek, jól leszek. És ehhez pedig az a változás, az a nézőpontváltozás, az az érzésbeli változás, hogy nekem jobb. Én lehetek jobb, én lehetek jól, én lehetek boldog, azon milyen ítélkezés van, és hogy ezt ne ítéljék meg mások, akik nem tartanak ott, hát én inkább halogatok, én inkább maradok itt a kis pocsolyámba, mert nehogy már jobb legyek, mert akkor az ítélkezésen fog alapulni. És akkor elvesztegetik az emberek az idejüket. Pedig mi vinné előre az életet, az embereket, a szebb, a jobb lét, hisz amikor benne vagyunk a pocsolyába, ott van dű, harag, frusztráció, szenvedés. És ott szenvedés, ott feszülnek össze az emberek. És ha meg akarjuk a világot váltani, most értsük, jobbá tenni szeretnénk a világot, akkor nem azon kellene dolgoznunk, hogy lehetnénk mi magunk is jobbak, amit átadunk, és aztán a dominó effektussal menjen ez végig, hogy így tud jobbá lenni a világ. Hogy mi jobbá válunk, szeretetteljesebbé, és ahogy tisztítjuk a szívünket, a sok felszínen, felül lévő dű, harag, frusztráció és egyéb negatív fájdalmak oldódnak, egyre jobban kitisztul a szívünk, és egyre szeretetteljesebben tudunk élni. És akkor már jobban meg tudjuk valósítani önmagunkat, hisz az önszeretetünk is felszínre tör, és ezt tudjuk átadni másoknak. És nem a muszájt, és a nagy fájdalmat kell megvárnunk ahhoz, hogy valamit megváltoztassunk, hanem a tudatosságból tudjuk akkor meglépni ezeket a dolgokat. Szóval én azt gondolom, hogy abszolút építhető ez az önbizalom. Egyértelmű. Mit szólsz, hogy csinálunk egy ilyen összegzést, jó, hogy abszolút építhető ez az önbizalom, de csak azzal együtt, hogy ki kell oldani az ezeknek a gátló dolgait, ami a háttérben viszont nem hagyja, hogy neked ez az önbizalmat felépüljön, és úgy tudsz, ha azt mondom, akikkel én foglalkozok, magabiztos, hiteles segítővé válni, és mondom még egyszer, nem a tökéletessé, mert olyan nincs, de magabiztos, hiteles segítővé igenis válni Abszolút. lehet egy önmunka útján. Ehhez első lépés az, hogy magadnak csinálod, magadat teszed rendbe, kioldod magadból ezeket a gátló tényezőket, és onnantól már elkezdesz tudni dolgozni kliensekkel, és hogy viszont dolgozol kliensekkel, úgy nő egyre inkább az önbizalmad. Mert jönnek a sikerélmények, ugye ezt mindketten elmondhatjuk, szívbéli, fantasztikus üzeneteket kapunk naponta a kliensektől, hogy úristen, imádják ezeket a meditációkat, köszönik szépen az oldásokat. Én ma reggel tartottam már kora reggel egy meditációt, és ahogy véget ért,
azon nyomban jött egy ilyen 6 soros üzenet, hogy úristen, milyen szép volt ez az egész, és egyből feljött neki. Egyébként a témánk most is ez volt, ez az elvesztegetés témája, és ő mondta, az a kliens, hogy az elvesztegetés és az önmarcangolás jött fel neki, mint háttérok, ezzel ment bele ebbe az oldásba, feljött neki, hogy gyerekkorában mi történt vele, ami miatt azt érzi, hogy ő most még mindig csak önmarcangolásba és önszabotásba van, és még mindig csak vesztegeti az idejét, és azt mondta, hogy nagyon szépen köszöni, mert annyira meghitt képek voltak, és hogy még most is sír, de nagyon szépen köszöni ezt a reggeli meditációt. Úgyhogy ilyeneket ugye naponta kapunk ilyen gyönyörű visszajelzéseket, hogy ha ezeket kioldod magadból, akkor igenis el lehet oda jutni, hogy beleállsz, csinálod a dolgodat, azáltal, hogy csinálod, egyre profibbá válsz, az hozza az önbizalomépítést, önbecsülésépítést, gyakorlatilag be tudsz kerülni egy pozitív spirálba. Tudsz-e valami ajánlatot, javaslatot, gyakorlatot a hallgatóknak, hogy hogyan is tudnak elindulni az önbizalmuk felé? Na, hát csak egy nagyon egyszerű gyakorlat, jó? Természetesen gyógyító szív meditáció. Így van, na, majd tudjuk. Igen, tanulják meg, de addig is, hogy jusson eszedbe mondjuk 3 olyan dolog, amit már sikeresen megcsináltál, és kellett hozzá bátorság. Tehát, hogy nem az, hogy könnyen ment, meg teljesen természetes, hanem így visszaemlékszel az egész életedbe, hogy 3 olyan dolog, amihez kellett bátorság, de meglépted, megcsináltad. Ez azért jó, mert hogyha azt tudatosítod magadba, hogy mi kellett ahhoz, hogy azt megcsináld, az a pici kurázs, az a pici bátorság, és még vajon belsőleg mi kellett hozzá, ha tudatosítod magadba, akkor rá tudsz jönni arra, hogy ez benned van. Hát már megcsináltad 3-szor. Az már a tiéd? Így van, és én biztos vagyok benne, hogy mindenkinek van ilyen. 3 dolog biztos, amit már meglépett az életébe, és kellett hozzá bátorság. És akkor egyszerűen így elindulásnak lehet az, hogy hát akkor én ezt már megcsináltam 1-szer, 2-szer, már 3-szor, hát akkor lehet, hogy megcsinálom 4-szer is. Mit szólsz hozzá? Tehát egy ilyen gyors kis gyakorlat, de természetesen azt mondom így akkor, hogy ha felteszünk még kérdést is a hallgatódnak, hogy nézd meg, hogy mire vágysz most leginkább. Tehát mit szeretnél leginkább elérni, és mi a következő pici lépés, amit meg tudsz tenni. Jó? Nem nagyot, csak egy picit mit tudsz lépni ahhoz. És azt a picit azt tedd meg. Mert az egésznek ez lesz a lényege, hogy nem készen kell lenni, csak el kell indulni. És minden megtett lépés. Az az önbizalmad felé vezető út, és az értékességet felismerésének útja. Tedd meg az első lépést. Ez jó lesz végszónak. Jól van. Köszönöm szépen neked ezt a beszélgetést, és azt mondom, hogy ha valakinek pedig tetszenek ezek a podcast adások, akkor itt a podcast adás videó alatt fel tudsz iratkozni, iratkozz fel, várunk szeretettel a csatornán, akkor ugye megkapod a következő podcasteket, adásokat, vagy ha szeretnél részletekről tudni, akkor a videó leírásban megtalálod ezt is, hogy mi ez a gyógyító szív meditáció, hogy lehet megtanulni, illetve mi ez az értékességed felismerésének útján program. Várunk szeretettel, sziasztok!